nálunk volt világító tábla, és akkor így leesett az áruk. És elmondtuk, hogy nálunk a 150 éves hagyománya a vakok oktatásának, és akkor aztán szerényebbek lettek egy kicsit. Erről a 150 éves hagyományról viszont erről a 150 éves hagyományról eszembe jutott, hogy én egy éve a soproni vakcsoportnak a vezetője vagyok, és most ünnepeltük a Fehérbot napját, és próbáltam anyagot keresni a kis beszédemhez, ami tart 3 percig mondjuk, és nagyon sok könyvbe beleolvastam, és hihetetlen, hogy az első világháború után már mit dolgoztak, hogy akkor már volt gyógypedagógia, és ugye most hallottuk az idén először, vagy én legalábbis most tanultam, vagy hallottam először a Klebersberg-Kuhnó nevét, és ugye neki köszönhet a gyógypedagógia, konkrétan azt hiszem a vakok elég sok minden. Köszönöm. Szóval ezt nem eltudták Amerikába. Micsoda név. Nem mondom már. Nem mentél férjhez, hát ne vicc. Azt például mesélni. Részletesen. Hát ha valaki nem tudja, akkor nem tudja. Olyan nincs. Ja, Istenem. Dehogy is nem érted. Nem tudom. Gyöngyi, figyelj, de te azt mondtad 64-be kezdtél, veled jártam együtt. 65-be. 65. Ő később jött. Antti jött később. Nyugodtan kapcsolatban elkezd vitatkozni, és akkor folyik el, mondja egyfajtában, tudom. Nem, 64-be jött. Én a bizonyítványomat is elhoztam. Azt elmondod, és akkor utána tiéd. Na szóval második felében, hogy írom végén. És én 64-ben jöttem ide Cseperre, ebbe biztos vagyok. A 3. és 4. osztályt jártam itt. Utána kellett átmenni az Ajtós Időrre, mert hát nem fértünk el. És ott hát nem sokat jártam, visszamentem Bajára az iskolába. Azt hiszem 7-et már nem ott járt. Igen, 7-et már nem ott jártam. És akkor Baján fejeztem be az általános iskolát, utána visszajöttem Pestre, a Május Egyútra, könyvkötőnek tanultam. Egy ideig dolgoztam is benne, aztán 80-ban, akkor lettem telefonos, igen. És akkor telefonos lettem, és akkor utána úgy gondoltam, hogy a cég az felszámolás alá került, és akkor elmentem takarítani. És akkor úgy egész